Ritka az a pillanat, amikor egy gyártó megújítja a termékét, az jobb lesz, és egyben olcsóbb is, úgyhogy ma egy ilyet hoztam, és mivel én úgy általánosságban nem szeretem az okos órákat, ezért nem igazán szoktam róluk videózni, viszont most hoztam egy hordható okos eszközt, ami egyébként óraformátumban érkezett, de abból nem sok jó szokott kisülni, amikor okos eszközgyártók gyártanak óraformátumú dolgokat, vagy amikor óragyártók gyártanak okos eszközöket. Most viszont mégis egy ilyet hoztam, tőlem nem megszokott módon, mert hogy nagyjából 2 évente szokott azért ilyesmi előfordulni a csatornán. A következőkben majd egy ilyet lehet látni, amit összehasonlítunk az előző, sőt az előző 2 sorozatnak a tagjaival. Úgyhogy el fogom mondani, hogy milyen tapasztalatokat gyűjtöttem erről a hordható eszközről a folytatásban. Az Inhorgenten a Festina standján ismét megcsodáltam a vadi új Connected sorozatukat, és mivel járt nálam az előző 2 sorozatuk is, és mi több, volt egy összehasonlító videó is róla, így ezért nagyon adta magát, hogy megnézem-e, és hogy szeretnék-e ezekről forgatni. Én meg természetesen semmi jónak nem vagyok az elrontója, és úgy gondoltam, hogy hát miért is ne. Korábbi Connected verziójáról beszéltem a Festinának, ugye ebből volt egy olyan hibrid óra, amin igazából nem volt kijelző, illetve volt egy ilyen félig kijelzős Connected D változat, és én azt hittem, és abban a videóban el is mondtam, hogy majd a kevésbé okos hibrid verzió fog igazából bejönni, viszont az érdekes konklúziója az volt az előző videómnak, hogy végül nekem sokkal jobban bejött az okosabb, félkijelzős verzió, egyszerűen csak többet tudott és sokkal hasznosabb volt. Ami itt van előttünk, az egy lényegében teljes kijelzős verzió, és ami nekem már akkor is szimpatikusabb volt, hogy hiába volt benne okos képernyő, meg okos funkciók, meg minden, azt hagyományos óraként is lehetett viselni, aminek voltak okos funkciói. Úgyhogy alapvetően 3 módban használtam ezt az órát. Az egyik az volt, hogy szeretem általában teljes alapértelmezetten használni, megnézni, hogy milyen élménye van az embernek akkor, hogyha nem állít rajta semmit, nem szabja testre, hanem egyszerűen csak fogja, letölti a telefonra az alkalmazást, összeköti, lefrissíti, mert egyébként mióta nálam volt az óra, azóta 2-szer is érkezett hozzá a filmlefrissítés. Volt, amikor teljesen Nima módban használtam, ez a második. Ez főleg akkor volt, amikor megbeszéléseken voltam, esetleg olyan szituációban, amikor nem akartam, hogy zavarjon az, hogy mondjuk adott esetben rezeg a csuklóm, mert hogy a telefonom nekem, nem tudom, egy évtizede biztos, hogy némán van. Nem csak ilyen nyilvános eseményen, vagy egyébként valami megbeszélésen van ilyen, hanem mondjuk amikor szeretnék fókuszálni, amikor szöveget írok, cikket írok, vágók, vagy valami ilyesmi, akkor is van olyan, hogy nem szeretném, hogy ebből igazából kizökkentsenek. És a harmadik mód pedig az volt, amikor belenyúltam már az értesítésekbe, és akkor beállítottam, hogy miről szeretnék kapni értesítést, és miről nem. Azt mindenképpen észrevettem, hogy az akkumulátor merülése az nagyságrendileg napi ilyen 6-8% környékén van. De, hogyha valaki nagyon aktív sportmódban használja, tehát folyamatos egészségügyi méréssel és egyébként GPS-szel, akkor az egy nagyon tud merülni, akkor óránként tud nagyjából ilyen 10% vagy 10% fölötti merülést előadni, és ezt 2-szer is kipróbáltam, tehát mind a 2-szer 100%-ra töltve mentem el 3 vagy 4 órás sétára, útra, amikor közben folyamatosan edzésmódra állítottam, úgyhogy folyamatosan monitorozta a különböző egészségügyi paramétereket, és GPS-en meg folyamatosan ugye rajzolta, hogy a térképen hol járok, és mind a 2-szer ugyanaz a szám jött ki, hogy az nagyjából ilyen 10%. Azt szerintem sok, ha valaki egyébként intenzíven használja, és naponta mitől nem egy fél órát futni, akkor azért egy héten egyszer biztosan tölteni kell. Hogyha valaki ilyen alapmódban használja, nem használ aktív edzést, meg ilyesmiket, akkor ott azért majdnem 2 hétig el lehet vele úgy karistolgatni. Bár volt még egy érdekesség, hogy amikor leesett 10% alá a töltöttség, akkor utána már az óra önmagában visszafogta magát, és akkor a mérésekben is így nagyon csinyán bánt, legalábbis nekem valami ilyesmi tapasztalatom volt vele. Lehet, hogy ez papíron nincs így, de hát, hogy működött, mutatta az időt, átjöttek a hívások, hogyha úgy volt beállítva, viszont a méréseket ott tényleg már nagyon visszavette, úgyhogy ott már nem funkcionált teljesen, de egyébként ez a legtöbb okos eszköznél így van, hogy 10% alatt így a használhatóságuk azért erősen megkérdőjeleződik. Én nem is tudom, hogy miért jelölik a 10%-ot, azt kéne jelölni nagyjából a nullának, és akkor így máshogy állnánk hozzá egy kicsit a történethez. A szoftveresen egyébként eddig sem volt baj vele, szerintem a könnyű kezelhetősége, hogyha valaki ráállt arra,
hogy fordítva működik egyébként a scrollozás, mint ahogy általában kellene, akkor ez így nagyon jól meg lehet szokni. Ami nekem volt olyan időszak, amikor időjárásra használtam a főképernyőn, és hogy reggel konkrétan gombnyomásra az időjárás mutatta nekem, és annak azért tudtam örülni, hogy öltöztessük a gyereket, meg ilyen hülyeségek. Tehát telefonkereső mód, ez az, ami engem egyébként végtelenül idegesített, hogy lehet a telefont így kerestetni vele. Mindig, amikor véletlenül rámentem, akkor így végtelenül idegesített, és főleg akkor, amikor volt rá nálunk valaki, néztünk valamit, minden, és akkor így a feleségem csúnyán nézett rám. A legszimpatikusabb dolog az egészben az ott természetesen, hogy titánból van, így végtelenül könnyű, nagyon sokszor megfeledkeztem arról, hogy a csuklóban van annak ellenére, hogy ezért ez egy nagy darab, ugye 44 mm az átmérője, és olyan 13,5 környékén lehet a vastagsága, tehát hogy ezért ez masszív csukló jelenlétet feltételez. Nem az a kis finom fitness tracker, amit így tényleg eltűnik, hanem így konkrétan van. Viszont ami a pozitívuma, hogy azok, akik nagyon nem szeretik az okos órákat, azok így ránéznek, és elsőre nem tudják megmondani, hogy mit is látnak, hogy ez most egyébként egy szolárpanel, vagy valami ilyesmi, és hogy gyakorlatilag egy szoláros kvarcórád van. Nyilván mechanikusnak nem néz ki feltétlenül, sőt egyáltalán nem, de mindenképpen nagyon-nagyon durván óra formája van, úgyhogy ez nekem végtelenül szimpatikus volt, és Alex barátomat ezzel be is szivattam, és amikor így meglátta, hogy egy okos eszköz, akkor azért az erős undor kiült az arcára, de hogy önmagában a mindennapokban szerintem ez egy nagyon jó használható dolog volt. Aki keres egyfajta olyan hibrid megoldást, mert ezt mindenképpen hibrid megoldásnak kell tartani, ami effektív óra-óra, tehát hogy nem egy okos eszközgyártónak az óra próbálkozása, azt szerintem egyébként ezen nem tud rosszul járni, és ez nem azért van, mert a Festina olyan zseniális, hanem azért van, mert a Festina is ugye felvásárolt egy milyen okos eszközgyártó céget, ugye a Chronabit, és ez lényegében a Chronabinak a fejlesztése, a szoftvere, minden, ami benne van, de hát ugye, mivel már a cégcsoport része, így ezért jön ki Festinaként. Nem is váratlan, ugye a Festina próbál ebben a zsánerben már, nem tudom én, 5 éve nyomulni nagyságrendileg, úgyhogy abszolút megértem ezt a próbálkozást. Szoftverével kapcsolatban egyébként semmi idegesítő, vagy semmi ilyesmi nincs. Ugyanúgy lehetett használni egyébként, mint az előző verziót. Amit még megpróbáltam, és amit általában ilyenkor mindig szoktam, hogy összetesztelem másik eszközzel, és ugye a makinás pulzom volt kéznél, meg egyébként az ultrahumanes gyűrűmmel is próbálkoztam, és nagyságrendileg ugyanazokat az értékeket mutatták, volt, hogy egy kézen teszteltem őket, volt, hogy eltérő kézen teszteltem őket, és a pontos szám, amire emlékszem, hogy az egyik nap 14.400 valahány lépést mért az egyik, és 14.500-at a másik, tehát hogy maga a különbség az fél százalékon belül volt, mert ilyenkor mindig felmerül, hogy akkor most, hogy mennyire mérnek jól az eszközök, nyilván az ember mechanikusan nem szokta számolni, hogy mennyit lép, viszont amikor van egy összehasonlítási alap, akkor az szerintem jó. Ami még tetszett, hogy pulzusszámban és egyébként vér-oxigénben is nagyságrendileg ugyanazt mutatta mind a kettő eszköz, úgyhogy vagy mind a kettő hazudik, vagy egyik sem, én inkább az utóbbira tippelnék. Úgyhogy megbízható eszköz, kényelmesnek kényelmes. Az ár az nyilván egy sokadagos attribútum, de egy fontos attribútum egy óránál, és most amikor néztem az árakat, mielőtt jöttem videót felvenni, akkor döbbentem rá, hogy az előző Connected D változatnak az ára 246 000 forint, míg ennek az újabb verziónak az ára 237 000 forint, tehát konkrétan az van, hogy értem, hogy nagyjából 10 000 forint a különbség. Műszaki tartalomban is szerintem a teljes kijelző az egyszerűen csak sokkal jobb, mint az a néhány soros kijelző, vagy félképernyőnyi kijelző, egyszerűen sokkal többet hozzá, sokkal jobb a használhatósága. Úgyhogy ha össze kell hasonlítani a Festinának ezt a három terméket, a Connected-et, a Connected D-t, illetve ezt a Full Connected D verziót, akkor mindenképpen úgy gondolom, hogy ez jön ki győztesen. Egyrészt a tudása is ennek a jobb, árérték arányban is egyébként jó, és olcsóbb is, mint a tavalyi verzió. A hátrány egyedül az szerintem, hogy ebből kevesebb színkombináció érhető el. A Connected D verzióból valami 16 féle színvariáns volt, ebből, ha jól emlékszem, most csak ilyen 6-8 környéke. Ha még egy kicsit szakmázhatok, akkor az még nekem mindenképpen nagyon tetszik, hogy az oldalai polírozást kaptak, míg alapvetően a fülek
szálhúzást, viszont a felülről kiálló részek is megkapták a polírozást, úgyhogy ilyen sokféle felület találkozásával kell találkozni. A gyűrűt egyébként nem tudom, hogy ez milyen anyagból van őszintén. Én meg voltam róla győződve egyébként, hogy kerámiát tettek bele, de nekem sokkal inkább valami keményített műanyagos történetnek tűnik, mint kerámiának. Kerámiának egészen biztos, hogy nem kerámia, mert például nem hideg, ugye a kerámia egy hideg anyag alapvetően. Viszont az egy szimpatikus dolog, és ez már a tavalyin is megvolt, hogy zafír kristályjal szerelték, nyilván ebbe az árba bele kell, hogy férjen a zafír, meg hogy az ekkora méretnek a dacára is ezt beletették, ez szerintem egy tök jó dolog. Ugye a benne lévő Pascal szerkezet pedig ugye rá van írva, hogy Fascinating Technologies, tehát ugye ez maga a Kronabinek az átnevezéséből származik lényegében. Szóval az órának a füle dupla furatos, és ez azért van, mert hogyha esetleg szeretnénk valami ilyenféle más szíjjal feltenni, és nem csak ezzel a gumiszíjjal, akkor ahhoz sokkal kijjebb kell, hogy álljon, és ennek az oka pedig abban is keresendő, hogy a gumiszíjban megvan az a mélyedés, ami pontosan összeillik a tok tetején lévő kiugró résszel, és így van az, hogy maga a gumiszíjat lehet a legbelső furatba tenni, viszont hogyha mondjuk NATO-n szeretnéd hordani, ami egyébként hülyeség, mert akkor pont kitakarod. De van olyan fémszíj, biztos vagyok benne a Fascinától, ami erre rámegy, tehát azzal még el tudom képzelni, csak a sportórát fémszíjjal az meg nem tudom milyen, de hogy alapvetően megvan ez a lehetőség is. A töltőről egy kicsit azért még szeretnék panaszkodni, kipróbáltam 2 wattos töltéssel, kipróbáltam 67 wattos, illetve 120 wattos töltéssel is, nyilván mindegyik telefonhoz való, és önmagában az eszköz pontosan ugyanannyival töltődött, úgyhogy amikor 10%-ról föltettem, és 100-ig nagyságrendileg olyan 3 óra volt, mire teljes egészében feltöltötte az órát. 120-nak is egy a vége, igazából ennyit szerettem volna erről a hordható okos Festina Full Connected verzióról. Érdekel, hogy mit gondolsz róla, meg ugye az egész családról. Várlak a kommentekben, és találkozunk legközelebb egy nem okos eszközzel.